Az első konferencián 50-nél kevesebben voltak, ilyen 35-40-en. Az még Győrbe volt az iparkamarának az épületében, és aztán onnan fejlődtünk fel erre a 250 körüli létszámra. Sok mindent előnyösnek tartok a rendezvényen, de főként azt tartom a legelőnyösebbnek, hogy sokkal kiterjedtebb spektrumon ismerem meg a beszállítói láncot. Olyan cégekkel találkozom, akikkel alapvetően a napi munkám során nem feltétlen tudnék kontaktálni. A 14. alkalomról beszélünk, ahol az autóipar magyarországi és egyébként kelet-európai vagy nemzetközi szereplői úgy jelennek meg, mint egy nagy család. Szeretnek ide járni, itt barátok találkoznak, szakemberek találkoznak, értékes információk hangzanak el, és talán arra is választ kapnak, ami mindenkinek a legnagyobb kérdése, mi várható az elkövetkezendő 5 évben. Azért döntöttem úgy, hogy részt veszek, mert korábbi években már kollégáim is részesei voltak ennek a konferenciának. Az ő visszajelzésük alapján érdemesnek tartottam, hogy én is eljöjjek. És remek volt hallani a többiektől az ő tapasztalataikat, kihívásaikat, nehézségeiket, illetve lehetőségeiket. És örömmel veszek részt. Rengeteg izgalmas téma van most az autóiparban, ilyenek ugye az új szabványok, ezért szó volt délután a 6-8-ról, de ugye nagyon sok céget érint és izgat ez a vevőeszkalációs téma, és hát mindenhol arról beszélünk, hogy AI és arra milyen szabályozások vannak, és a tiszta tér ugye ma már nagyon sok cégnél jelen van. Azt hiszem, ahogy jó magam, itt is a résztvevők többsége nagyon sokat tölt a virtuális térben, Teams konferenciákon, virtuális konferenciákon, vagy adott esetben telefonkonferenciákon. Ezért számomra felértékelődik az ilyen konferenciák szerepe, hogy végre személyesen is tudunk találkozni, egymás szemébe tudunk nézni, és itt is élőszóban is meg tudjuk beszélni az autóipar kihívásait, amik a következőkben ránk várnak. For me, everything today I would say was new, important, and also it broadened my knowledge a lot about not only one, but many different quality management and supplier related topics. But if I have to pinpoint one reason, I would say that AI. So in the agenda we had so many AI and digitalization related topics. For some projects we have more than 1,000 lines of requirements, and they are sometimes contradicting, they are sometimes overlapping, and AI can be used here as a systematic analysis to pre-filter the relevant requirements to ensure that we are not getting lost in the jungle of all the requirements, but that we can manage them and finally fulfill them properly. To be here in this lovely location, super. It is super organized, and within the idea was coming from the quality aspect, and on the road to organize a quality, the first quality standard for the quality management of ecosystem charging with your help. This makes me happy.